Sziasztok! Nagyon sok szeretettel üdvözöllek benneteket itt a csatornánkon. Na hát srácok, elérkeztünk az első podcast adásunkhoz, amiben egy nagyon-nagyon érdekes témát fogunk most kibeszélni. Mindjárt meg is mutatom nektek ki a vendégem. Remélem fog nektek ez a kis videó tetszeni. Ez nem más témakör lesz, mint a spirituális jóslással kapcsolatos kérdések lesznek, és hát kinek tehetném fel, ha nem a nővéremnek. Ugyebár nagyon sokan tudjátok, hogy mi testvérek vagyunk, Rita jósnő lesz a vendégünk, el is árultam nektek, úgyhogy üdvözöllek is itt az első kis podcast adásunkba. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Sziasztok! Hát én is szeretettel köszöntelek benneteket, és a kedves nézőiteket is, úgyhogy jöhetnek azok a kérdések. Na és hát akkor vágjunk is bele a közepébe, nem húzom tovább az időt. Én összegyűjtöttem itt magamnak pár kérdéseket, amikkel én készültem, amiket szeretnénk neked feltenni. Úgyhogy ezekre a kérdésekre mi várjuk. Egyébként tudom azt, hogy a vendégeid is nagyon sokan várnak ezekre a kérdésekre, hogy megválaszol. Hát itt az alkalom, úgyhogy meg fogja nektek most válaszolni. Na, az első kérdés, amit én ide felírtam magamnak, az nem más, mint hogy mikor jöttél rá, hogy van érzéked ehhez? Tehát, hogy honnan ered neked ez a jóslás? Honnan jön neked ez? Hát ezt nagyon sokszor megkapom én is a kedves követőimtől is, meg a vendégeimtől is. Hát most én is örülök, hogy legalább tudok nekik rá válaszolni. Hát ez gyermekkorban kezdődött. Akkoriban, amikor én gyermek voltam, akkor még nem volt ilyen magas az internetvilága, hogy nem most utána nézzél ezeknek a dolgoknak, meg hogy azonnal, hogy tudd, hogy hova tartozol. Úgyhogy elsőnek az úgy kezdődött, hogy hát elsősorban mások voltam, mint a többi osztálytársaim. Jobban más területek érdekeltek engem, nem pedig lenne a sulis dolog, osztálybuli, könyvtárakba jártam, elhúzódtam, nagyon sokat olvastam, spirituális világgal kapcsolatos könyveket, mitológiás könyveket, istenes könyveket, úgyhogy nekem ez a világ tetsződött. És akkor én lehettem egy ilyen 5-es, 6-os, amikor már az született meg bennem, hogy megéreztem random dolgokat úgy, hogy Igen, nem tudtam, hogy az most miért van, milyen jegyet kapok, most melyik tanárnéni nem fog bejönni, vagy melyik helyre nem szabad menni. Volt is egy szörnyű, rossz balesetes dolog, aminek élő szemtanúja volt az osztálytársammal, ez egy másik téma, de ez egy hosszú dolog, amikor megfordított engemet az érzelmeim, megfordítottak, hogy ne menj oda. Hát, hogyha én akkor ott velem megyek, akkor itt biztos nem tudunk most beszélgetni. Úgyhogy ezekkel kezdődtek, aztán így fejlődtem felfelé, 10 pár évesen, egyre jobban kifejlődött bennem ez, hogy megérzek különleges dolgokat, haláleseteket, baleseteket, betegségeket, rossz dolgokat, de viszont a jókat is. Na hát ezek voltak az első lépések. Igen, egyébként különben ezekről nyilván én is tudok, mert a húga vagyok, és több olyan baleset helyszín volt, amit megúszott a megérzés alapján. Igen. Csak akkor ugye még ezeket nem tudta, nem bontakozott ki neki konkrétan, hogy miért is vannak ezek a dolgok. Tehát akkor az a lényeg, hogy ez már gyerekkorban fellelhető volt ez a megérzés nálad, így van. aztán kezdett kibontakozni. Így van. Nagyon sok idő kellett hozzá. Aztán milyen típusú jóslási módszerekkel dolgozol? Például, hát többek között, ami a jóslásomhoz szükséges, magyar cigánykártya, inga, boszorkányróna, ezekkel dolgozok, de inkább a kártyákat szeretem nagyon. Volt olyan, aki inspirált téged ezen az úton? Persze. Hát ő a dédmamám. Őtőle kapom a hatalmamat is, meg őrá nézek fel a legjobban. Na most oké, hogy dédmama, de most az anyai, mondjuk már, vagy az apai részről. Az édesanyámnak a mamája. Na. És akkor, de egyébként ő is foglalkozott. Hát ő ezzel a világgal foglalkozott, igen, ő akkoriban egy nagyon neves boszorkány volt, nagyon erős hatalommal bírt, úgyhogy fel is nézek rá, és itt a faluba, hova én ide aztán becseppentem, itt rengeteg történelmet tudtam még utána, akkor idősebb családtagoktól, családfától utána érdeklődtem, hogy milyen területtel foglalkozott. Én még visszakanyarodnék a gyerekkor szintre, mert én hallottam apujéktól egy sztorit, a te születésedet, nyilván még én akkor nem voltam meg, mert 3 év van köztünk, hogy amikor te kisbaba voltál, ez a macskás sztorit, ezt meséld már el a nézőknek, hogy is mi volt ott. Igen, hát ezt a követőimnek már meséltem nagy vázlatokban, ezt édesanyám után állítom én is, és mesélem el, meg apukám után. Hát régen nem volt bent a lakásokba víz, hát édesanyám is kútra járt, kiment a kútra vízért, és akkor én kisbaba voltam, én 2 éves lehettem, és akkor aludtam. Nem messzi volt tőlünk a kút, kb. 15 méterre volt. Úgyhogy mire anyu bejött, az ablakon beugrott egy hatalmas nagy cica, egy ilyen nagyon nagy cica.
És akkor anya elmondása szerint, meg apukám elmondása szerint itt ült a mellkasomon. És így a feje, az kb. Az itt volt az arcomba a cicának. És alig tudták rólam lehajtani. Na hát most, hogy ennek van-e ehhez is köze, hogy kiválasztott vagyok, vagy valami, mert tudjuk azt, hogy a cicák, meg a macskák, azok nem mi választjuk ki őket, hanem ők választanak Ez ki egy minket. fekete macska Ő egy volt? fekete macska volt, igen. Hát ez nagyon komoly. Szerintem ebben van valami. Igen, Van. én is tudom. Én van benne. úgy érzem, hogy ebben van valami. Na, tehát akkor igen, megbeszéltük azt is, hogy ki után jött neked ez a jóslás. Következő kérdés, hogyan reagált a környezeted, amikor eldöntötted, hogy ezzel foglalkozol? Ezzel a jóslás témával. Hát így a családom részéről, hál' Istennek mindig támogató jelleggel álltak mellettem, a testvéreim is, szüleim is. Hát így inkább így azt mondom, hogy így a követőim közül is nagyon sokan vannak, akik nagyon szeretnek és mellettem állnak, de viszont ez egy veszélyes világ, mert nagyon sok negativitást tudunk ezáltal kapni, mert a hiedelmek szerint is úgy van, hogy ez egy rossz dolog, ez egy gonosz dolog, és akkor hát nyilvánvaló, hogy kapok negativitást én is. De egyébként ezt jól tudod kezelni. Persze, hát hogy Ez egy vele járó van. dolog. Így van. Igen. Szerintem másképp ezt nem is tudná az ember csinálni. Így van. Hogyan néz ki egy tipikus jóslás? Hát elsőnek úgy, hogy közönségi portálokon vagyok elérhető, ott időpontot tudunk egyeztetni, van egy ilyen kis logóm, azt elküldöm a vendégemnek, ha aktuális neki, és megegyezik vele, akkor időpontot foglalunk neki, és akkor a megadott időpontban videócseten szoktunk jósolni, mert nagyon sok a távoli vendégem, így kompatibilisebb is, viszont személyes jóslásokat is vállalok. Vannak egyébként, ez még hozzáteszem, hogy külföldről vannak, akik keresnek? Nagyon sokan, igen. Hát inkább Élő mondva ilyen magyarok? százalék arányban, ilyen 60%-a nem Magyarországon lévő a vendégeim. Sörejtől. Ez durva. Igen. És akkor milyen, tehát mennyire, ezek, amit most fogok kérdezni, hogy inkább milyen kérdéseket tesznek felfelé. Tehát a kérdésem az, hogy milyen kérdésekkel fordulnak hozzád leggyakrabban az emberek. Hát, tehát milyen jellegű. Nagyon vegyes, mert minden embernek más kis élete, történelme van, úgyhogy nagyon vegyes, de általában ilyen kis statisztikában mérve inkább a szerelmi probléma, ami nagyon, nagyon sűrűn akad, vekinkondjuk velük. Igen, valahogy gondoltam. Igen. De egyébként ilyen, hogy mit tudom én, egészségügyi dolgok. Persze, hát nyilvánvaló ezek vannak egészségügyi Ezekkel problémák, persze munkahelyek, kapcsolatos dolgok, nagyon vegyes. Uh-huh. Na, és akkor ez érdekes szerintem. Hogyan készül fel egy jósnő egy önkalapra? Hát nagy érdekesség nincs benne, hiába érdekes a kérdés, mert nagyon egyszerű a rutinom. Mivel nagyon sokat dolgozok, te meg pontosan ezt nagyon is jól Igen. tudod, hogy délután 2-től szoktam dolgozni, este 8-ig jósolok, aztán fölmegyek, vacsorát készítek, vagy megvacsorázok, hogyha a családom megcsinálja, lefürdök, rendezgetem magam, és éjféltől pedig visszajövök ide az irodámba, ahol a különböző tisztításokat, rituálékat végzem el, ami becsúszik a hajnal 5 P6 tájékára is, ott megint lezuhanyzok, és akkor én általában délelőtt folyamán nekem nincs olyan, hogy látom, hogy fel kell a nap. De ez már tényleg évek óta. És már valahogy ez nem is tudnám már megváltoztatni. Mindig délután ébredek fel, fél egy tájékán, zuhanyzok, kávézok, megiszom a vitaminjaimat, lejövök és dolgozok. Hú, hát azért Úgyhogy annyira nem érdekes, igen. Amúgy annyira nem. Nem, mert hogyha megnézzük, azért annyira nagy változatosság itt munkanapodon nincs. És ezért van akkor az, hogy látod, annyira örülsz, mikor van egy kis szabad napod. Így van. Hogy akkor úgy kiesel a komfortzónából, és így tudsz van. egy Hát kicsit próbálunk mást attól is. függetlenül szabadnapot csinálni magamnak, a hétvégeket, azt úgy szoktam beosztani, hogy akkor csak a család, meg akkor elmegyünk anyuékhoz hozzátok, Igen. mert nagyon kötött a munkaterület. Na, viszont ez tényleg, szerintem ez egy nagyon érdekes kérdés lesz. Mi történik, ha nem látsz semmit egy adott helyzetben? Hát most megfogtál, mert ez egy nagyon jó kérdés. Hát általában, vagyis hát nem szokott ilyen problémám lenni, de viszont kivételesen vannak olyan dolgok, amikor esetlegesen egy nagyon súlyos átokkal találkozom, vagy egy hatalmas védelem van az emberkén, de hát jó, különféle módszerekkel azt is kiszoktuk bogozni, de van olyan pillanat, amikor valami blokkot mutat. Nagyon ritkán, de szokott lenni. Ez komoly. Tehát akkor szokott esetlegesen ilyen dolog előfordulni, hogyha az illetőre egy nagy rontás, vagy egy ártott valami, ami... Így van, egy nagy rontás, vagy egy hatalmas védelem. Ez a kettő, ez azért itt össze tudja a jósnőket zavarni. De megoldod ezeket? Megoldom ezeket, Ez a igen. lényeg. Na.
van olyan vendéged, akinek a története különösen emlékezetes? Ó, hát ezek a történetek egyébként mindenkinek van egy kis pici története, mert mivel az emberkék betekintést engednek nekem az életükbe, és mivel én a kártyák alapján látom az egész életüket, ilyen magaménak érzem minden vendégemet, és igen, nagyon is sok van, főleg ami a gyerekekkel kapcsolatos, meg a gyermekkori sérelmek, azok valahogy nagyon, nagyon szíven tudnak ütni engem. És akkor hogy történik ez? Most videó chatben mondjuk én megyek hozzád, és akkor is azt mondom neked, hogy te tipikusan akkor legyen az, hogy szerelmi történet, nekem most problémám van a szerelmi életemben, és akkor szeretnénk veled megnézni. Elmondják, vagy nem engeded, hogy elmondják, te mondod el, vagy ez hogy szokott ez így lazolni? Hát egy igazi jósnőnek az az alapszabálya, hogyha most te ide jössz hozzám, és nem ismerlek téged, és ha te elmondod nekem a történetedet, akkor én miért vagyok itt? Azért vagyok én, hogy megoldjam a problémádat, azért vagyok én itt, hogy megnézzem, hogy mi a probléma területed. És aki már ezt nem tudja az alapoknál elvégezni, akkor sajnos nem jó helyen járnak. Soha nem engedem a vendégeimnek az üdvözlésen kívül, hogy bármi ilyesmit mondjanak, vagy mondjanak magukról valamit. Ezt én szoktam kielemezni. Nem. Következő, milyen típusú emberek keresnek meg téged? Vegyes bazár nagyon, az időstől tényleg, mert 16 év alatt nem jósolok, úgyhogy 16-tól fölfele, ez teljesen volt, már 92 éves vendégem is. Úristen, gyerekek, de durva. Igen, segített az unoka, neki nagyon cukik. De jó, nagyon aranyos. Volt már olyan, hogy valaki nem hitt benned, de később visszatért? Persze, ezek a szkeptikus emberkék, igen. Általában ők szoktak lenni a legerősebb vendégek. És akkor itt keverjük is be, hogyan kezeled a szkeptikusokat, mert a következő kérdésem az lenne. Tehát, hogy így, hogyha mondjuk megkeresnek téged, és ők így nem hisznek benned. Nagyon aztán átváltozik, őket, hogy mégis hisznek. Ez azért szeretem őket, mert őszinték. Alapjáraton, mikor megindítjuk a videócsetes hívást, akkor mondja, hogy szkeptikus ezzel a világgal, ő neki negatív tapasztalata volt benne, és én azt szoktam nekik mondani, hogy üdvözlöm őket szeretettel, köszöntöm őket, hogy beengednek a bizalmukba, és ezt hálás is vagyok mindig, innen is mindenkinek, és aztán pedig, mikor a vége van, akkor pedig egy akkora pozitivitást kapsz az emberkétől, hogy a normál embertől nem kapsz ekkorát, mert megváltoztatod a felfogását, úristen, ezt tényleg honnan tudod, és akkor ők szoktak lenni a legerősebb vendégeik. De komoly. És nagyon sok hát igen, mondjuk én is mondjuk nem hinnék valamibe, és aztán valaki mégis ezt megtöri bennem, hát akkor az igen, az egy nagy elismerés maga. De már, igen, már ez is egy nagyon szép dolog, hogy legalább őszinték. Igen. És ezzel indítják. Mi volt a legfurcsább kérdés, amit valaha kaptál? Hát van egy pár, de viszont ezek a topposok, ez az 5-ös lottó, meg az ilyesmiket, ezek ilyen örökös kérdések. Hogy az volt, hogy mondd meg az 5-ös. Persze, hogy mennyit kell fizetni ahhoz, hogy az 5-ös lottókat megmondjam neki. Úristen. Mit gondolsz a sorsról? Előre meg van írva, vagy mi alakítjuk? Hát alapjáraton meg van írva a sorsunk, de viszont én a híve vagyok, hogy ezt tudjuk kormányozni, tudjuk irányítgatni. Azért vannak olyan dolgok, ami formázható, úgyhogy... Jó. Szerinted mindenki képes lenne megtanulni a jóslást? Nem, határozottan. Erre azért mondom azt, hogy nem, mert az igazi vicca-törvény szerint, meg a boszorkányság szerint is többfajta boszorkányság van, zöld boszorkány, ártó boszorkánytól kezdve mindenfajta van. Na most az, hogy melyik valláshoz tartozol, és melyik boszorkány stílust, vagy valamit hozol, ez egy különböző dolog, ez egy más dolog. Nehéz elmagyarázni, mert ennek alapjáraton sok történelme van ennek a dolognak. Tehát akkor nem könnyű ezt megtanulni. Nem. Szerintem ez az én véleményem is az, hogy ehhez azért születni kell. Hogyha nincs a véredben, vagy nincsen tehetséged, adottságot hozzá, akkor ez nem olyan, hogy megtanulok főzni. Nem, ez olyan dolog, hogy úgy születel, hogy énekes vagy. Úgy születel, hogy 6 éves gyerek, és fest úgy, hogy Atya Úristen. Igen, ez tehetség. Mink ezzel születtem, én ezzel születtem, leszületett boszorkány vagyok, nekem az őseim után is. Én azt mondom, hogy a tanulással lehet spirituális dolgokat bontogatni, vagy készíteni ékszereket, vagy bármi ilyesmiket, de viszont ezek a térbeli tisztítások, a rendes tisztítások, vagy esetleg egy kötés, vagy bármi, oda tényleg egy nagyobb erő kell. És ezt nem 1-2 év, mire megtanulja az ember, több évtized is kell hozzá, szakértelem, gyakorlás, tudás, úgyhogy ez nem olyan, hogy... Én elhiszem ezt, sőt, én most így a nézőknek elmondanám, hogy
én és Krisztián is tapasztaltunk meg egy olyan dolgot, most így megpróbálom legrövidebben elmesélni, aminek szem- és fültanúi voltunk, és tényleg, hogyha most én azt mondom magamról, hogy én szkeptikus vagyok, hogyha én nem hiszek ebbe a dologba, akkor ott megtört bennem, de amúgy én egyébként hiszek. Volt egy adott helyzet, sajnos egy elég ismerős, hát nem mondom, hogy hozzátartozónk, ismerősünk, kisgyereke meghalt. És felkereste tesómat rajtunk keresztül, mert ugye mi elég jól ismerjük őket, hogy a gyerekkel kapcsolatos dolgokat. És gyerekek olyan dolgokat mondott el úgy, hogy én nem tudott semmit a gyerek haláláról, az életéről, hogy élt, mik voltak a kis szokásai, és Krisztián, amikor ott ültünk rendesen, a szememből kifutott a könyv, mert olyan dolgokat mondott el, de az asszony is hát nem bírt megszólalni. Úgyhogy ezeket nem tudod megtanulni, ha nincs benne a véredben az érzések. Ezek csak úgy jönnek. Akkor az és visszatérve Anna Mari erre a tudod, melyik esetet mondtam, akkor persze, hogy ezt nem tudod irányítani. Mikor bizonyosan elérsz egy fázisba, mikor a csakráid, auráid megnyitásával foglalkozol, aztán azt tudni kell zárni, nyitni. És hogyha te most csak úgy vakatlanul belállsz a jóslásba, magadra szabadítod kb. Inkább nem is akarok erről beszélni, kb. Mindent. Tudni kell minden a hivatásos tisztítást, az elengedést, a köszöntést, mindent. Tehát akkor az nem ennek egy hatalmas. Nem kontálnak. Így van, ez nem. Igen, hát olyan dolgokat mondott el a gyerekek akkor is, a gyerekről is, mik voltak a szokásai, hogy alszik el, meg a családban látott ugye különböző elhunyt lelkeket, és elmondta, hogy kivel van. Komolyan mondom, hogy nem bírtunk megszólalni, brutális volt. Mi a véleményed a karmáról és az előző életekről? Hát nyilvánvaló, hogy én spirituális világgal foglalkozok, úgyhogy ezek társaim, úgyhogy ezekben én hiszek. Hogyan kezeled a nehéz vagy negatív jóslatokat? Na ez tényleg nagyon érdekes. Tehát, hogyha mondjuk valami rosszat látsz, mondjuk egy jóslás közben az adott emberkéről, vagy akár családtagjáról, ezt így hogyan közvetíted, hogyan mondod el? Igen, mert nagyon sokan félnek a jóslástól ezért a dolog miatt, hogy negativitást kapnak, rossz hírt kapnak, és nem biztos, hogy tudják ezt rugalmasan kezelni. Hát mivel a szakmánkban, a jóslás szakmájában, vagy a vica szakmában nincs helye füllentésnek, szépítésnek, vagy hogy az adott személynek, hogy na hát most én egy kicsit cukibban szeretném ezt előadni, nem. Itt zordon, érzelem nélkül, amit látunk a kártyában, amit üzennek nekünk, azt át kell vetíteni az emberkének, úgyhogy aki jósolni akar, az fel kell készüljön mindenre. Belsődleg én is megküzdök azért itt egy-két érzelmes könyvcsordásommal, de viszont azt nem mutatom a kis kedves vendégemnek. Általában gyerekekről van szó, akkor azt én is nagyon nehezen viselem, hogyha egy gyermekről van szó. Mit teszel, ha valaki túlzottan függ a jóslásoktól? Őket muszáj korlátozni, vannak is még mai napig is problémáim ezekkel, mert nagyon akarnak tudni minden, nagyon gyorsan informálódni akarnak, nagyon gyorsan várják a történéseket, de viszont ennek van egy alaptörvénye. 14 naponta lehet jósoltatni, de viszont van, aki szeretne más naponta, 2 naponta, harmadnaponta, akkor őt korlátozom. Nem az van, hogy az van, amit ő mond, és már pedig én ezt akarom, nem. Csak is ekkor időpontban lehet, úgyhogy korlátoznom kell őket, nekem kell őket tanítani, ők nem tudják, hogy mi a szabályzat, és nekem kell segíteni nekik, de viszont nagyon rugalmasan kezelik. Nagyon jó. Mennyire változtatta meg az életed ez a hivatás? Hát alapjáraton, amit elmeséltem itt, gyermekkoromtól kezdődött ez a más érzésvilág, és ahogy egyre jobban beljébb haladtam a sűrűjében, egyre jobban megtaláltam saját önmagam, teljes mértékben megváltoztatta az életemet, szerintem, de viszont nekem tudom azt, hogy ez az életcélom. A más emberi életekhez kapcsolódóan az enyém egy más, de viszont ez az én utam. De és úgy érzed, hogy megtaláltad önmagad? Persze, 100%-osan. Nem tudnám másba elképzelni. Nem érzed magad, amúgy látszik is rajta. Persze, mert próbáltam. Nem érzi ilyen elveszettnek magát azóta, hanem olyan karakteres egyéniséged van, hogy ez így vele született dolog, ennek így kell történnie, ez nem lett más, hogy ő ilyen, és akkor ez így van. Igen, hát fiatalkorunkban próbálkoztam én is sok más területtel, meg munkaterülettel, de nem kompatibilisek velem, nem érzem jól meg. Milyen eszközöket használsz leggyakrabban? Hát a rúna, boszorkányróna, cigány magyar kártya, tarókártya, ingajóslás. Hát van, mikor általában használom a tisztánérző képességémet, vagy a tisztánlátásos képességeimet. És akkor ezeket itt
mert itt neked nagyon sok, nem is tudom, szobrok vannak, ezek olyan különleges szobrok, hogy tényleg ide az ember bejön, és csak álmó-bámú, hogy Mindegyiknek lelke van. És akkor te itt szoktál ugye dolgozni. Nyilván itt az oltárnál, ott végzed el a mágiákat, jóslásokat, mindent. Nagyon komoly. Jó. Van valamilyen rituáléd, amit minden jóslás előtt vagy után végzel? Hát igen, ahogy az előbb is mondtam, hogy visszatérve a másik kérdésedre, hogy ezt lehet-e tanulni. Na hát épp ez az, hogy elsősorban, hogyha tanulunk is, akkor az alapokat kell megtanulni, mivel nagyon könnyű bakikat lehet elkövetni azokkal, kezdőbossziknak üzenem, amikor nincs normálisan letisztítva az eszközeid, amikkel dolgozol, és utána is az utána végző feladatokat is tisztességesen el kell végezni, mert nagyon, de nagyon sok rossz történhet akkor, hogy ezek nincsenek megcsinálva. És akkor te leszoktad ezeket? Persze, Szétadni. vannak több praktikák, amikkel el lehet, füstölő, sós víz. Ezeknek, akik benne vannak, azok tudják, miről beszélek. Következő. Hiszel a véletlenekbe? Úgymond nem nagyon. Nem. Minden okkal történik. Mindig van valami cél, vagy egy ügylet, vagy bármi, ami az pont azért történt meg, mert ez összekapcsolódik vele. Mondjuk egyébként az én véleményem is az, hogy én nem hiszek ezen Igen, a csak erős ezt így dolgokba. kimondani, hogy Igen. nem. Hát figyelj, Nem, minden én is úgy vagyok vele, hogy szerintem is bármi történik, úgy emberekkel is, akikkel találkozunk, hogy bármilyen apró kis kapcsolatba kerülünk bárkire, szerintem okkal történik Így van. minden. Így van. Na, ha egy napra más hivatást választanál, mi lenne az? Most ez nagyon lehet, hogy egy kicsit beképzeltesnek hangzik. Nem vágyok semmilyen szakmára, semmilyen másfajta tudásra. Én elégedett vagyok az életemmel, és köszönöm ezeket az energiákat, ezeket az erőket, amivel minden napomat élhetem. Tehát akkor elégedett vagyok. Elégedett vagyok magammal. Meg, Így van, meg az életemben. Nekem jó, van gyerekem, családom, unokám, szép lakásunk, megvan, van mit tegyünk és kész. Nekem nem vágyok többre. Egyébként próbált bárki több hivatást, Persze, és több persze. munkaterületen dolgozott, és mindig mást akart. És amióta megvan neked ez, azóta tényleg nem vagy semmilyen Így munkára. van. Én tudom, ez Így gyerekek, van, úgyhogy ez így így van. Milyen zenét hallgatsz munka közben, vagy hogy szoktál-e? Mindig hallgatok zenét, relaxációs zenéket szeretek hallgatni, meditációs zenéket, ezek úgy kikapcsolnak, úgy simogatják a kis aurámat, úgyhogy én ilyeneket szoktam hallgatni. Amikor dolgozom, nyilvánvaló, hogyha nem, akkor hát másfajta kategóriájú zenét szeretek. És akkor az utolsó kérdés lenne még, az pedig az, hogyha valaki szeretne mondjuk veled kapcsolatba lépni, az hol tud téged elérni? Hát több közösségi portálon is szereplek, úgy, mint TikTok, Facebook és Instagramon is. Mindenütt úgy található vagyok meg, hogy Rita Jósnő, úgyhogy nem szoktam ezen változtatni. Hogyha szeretnének velem kapcsolatba lépni, vagy bármi elakadásuk van, akkor szeretettel várom ott őket. Bárki legyen az. És akkor hogy zajlik? Tehát most ők rád írnak, én most Nagy Juliska vagyok, ráírok, hogy szia Rita, szeretnénk egy, mit tudom én, sorselemzés, most mondtam Igen, valamit, igen, akkor igen, ezt igen. utána hogy történik? Ilyen mesterséges logók vannak nekem készítve a szolgáltatásaimról, hol árkategória, szolgáltatások fel vannak tüntetve, úgyhogy minden, amit szeretne, kiválassza, ez hát nyilvánvaló díjköteles ez a dolog, ez rendeződik, és akkor általában 1-2 munkanapon belül vállalom is, a megadott időpontba egyeztetünk, ami neki is jó a munkavégzés, vagy gyerekek miatt, ami nekem is jó, én egész nap azt csinálom, de inkább alkalmazkodok egy kicsit a vendégeimhez, és akkor ott videócseten történik, általában egy ilyen 20-25 perc ez a kielemzés, ebben benne van cigány, magyar kártya, tarókártya, hogy esetleg más szükséges eszköz kell, akkor azokat is bevonjuk, de viszont megtaláljuk a problémájára a megoldást. Nagyon jó. Na hát, amúgy egyébként végére értünk itt a kérdéseknek, remélem, hogy minden megválaszolatlan kérdésre kaptatok most választ. Nagyon köszönöm szépen, hogy itt voltál velem, Nagyon és szívesen. válaszoltál nekünk ezekre a kérdésekre. Máskor is te sem nyugodtan. És hát én azt mondom az embereknek, akik szeretnének vele kapcsolatba lépni, azok keressék bátran. Egyébként nem egy félelmetes boszorkány, hanem egy jó boszi, úgyhogy szívesen vár benneteket. Igen, még ezt engedd meg, hogy elmondjam neked, hogy boszi meg ez az amaz. Visszatörvény alapján van egy nagyon fő alapszabály, ami sok, most ahogy mondod, hogy szkeptikus emberk, azzal nincs is baj, csak az ítélkező emberkékkel van itt a legnagyobb probléma, hogy a visszatörvény szerint, a boszorkányság törvénye szerint
Ha nem ártasz vele, és nem ártó mágiákat vagy rituálékat végzel, akkor azt nyugodt szívvel teheted. De viszont, ha ártunk vele, mi nekünk 3-szoros karmabüntetésben csapódik le. Úgyhogy szerintem minden boszorkány meggondolja azt, hogy ártson vagy bántson valakit. Úgyhogy én még ezt el szerettem volna. Na, ez egy érdekesség volt. Na, hát köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk ebbe az első kis podcastbe. Remélem elnyertük vele a tetszéseteket. Fogunk ebből majd sorozatot készíteni, fognak majd más jellegű vendégek is jönni, nyilván más témával. Mi köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok, tartsatok velünk legközelebb is, millió puszi mindenkinek. Sziasztok! Sziasztok!